Ebben a videóban megmutatjuk nektek, hogyan kell összecsomagolni egy ugrálóvárat. Első lépés, senki ne legyen az ugrálóvárban, amikor elkezditek összecsomagolni. Gyere ki! Jövök, papa! Ne maradjon benne se zokni, se zsebkendő, semmi. Második lépés, kapcsoljuk le a légbefúvót. Utána húzzuk ki a cipzárokat, hogy távozni tudjon a levegő. Ezt végezzük el a másik oldalon is. Lekapcsolás után érdemes lecsatlakoztatni a légfúvót, így is tud távozni levegő. Ha szögekkel van rögzítve az ugrálóvár, fontos, hogy most el kell távolítani azokat. Ezután el is kezdhetjük a taposást szigorúan zokniban. Hogyha úgy érezzük, hogy minden levegő kiment az ugrálóvárból, akkor elkezdjük összehajtogatni. Hajtásnál arra ügyeljünk, hogy a rögzítő pántoknál fogva hajtsuk be, a második varrási csíkig. Ez körülbelül 70-80 cm. A befúvó csövet is behajtjuk, majd utána pedig folytatjuk a taposást a már meghajtott oldalon. Az egyszer behajtott oldalt tovább hajtjuk, és folytatjuk a taposást. Majd elkezdjük a másik oldalt is behajtani, ugyanezzel a metódussal. A két meghajtott oldalt összecsukjuk ezután. Kezdődhet a spaniferezés előkészítése. Kihúzzuk egyenesre. Ez rettentően fontos, hogy ilyenkor kell elkezdeni ezt a folyamatot, és akkor nem fog szétcsúszni az ugrálóvár. És utána pedig elkezdjük föltekerni. Fontos, hogy jó szorosan tekerjük fel, akár több ember segítségével. És a kiegyenesített spaniferrel elkezdjük összeszorítani. És ha jól összespanifereztük, akkor fel is állíthatjuk, és tehetjük be a zsákba. Fölülről ráhelyezzük a zsákot, és ráhúzzuk. A zsák alja érjen le az ugrálóvár aljáig. A zsák szájába befűzött madzaggal lezárjuk. És ennyi is volt egy ugrálóvár összecsomagolása. És a Molnár kocsi segítségével könnyen mozgatható.